a pókerarc. A Pókerarc stúdiójában köszönti Önöket a két műsorvezető, Vágó István és Sebestyén Balázs. Nagyon szépen köszönjük, jó estét! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, ez itt újra a Pókerarc, az egyetlen olyan műsor szerintem most jelen pillanatban Magyarországon, majd mindez idáig is, ahol akár úgy is el lehet vinni 50 millió forintot, hogy az ember nem tudja minden kérdésre a jó választ, csak elég, ha remekül blöfföl, kijátsza a többi 5 játékos, és így akár elviheti a szuperdöntő főnyereményét. Igen, is. Igaza van Balázsnak, én ezen elég sokat meditáltam, talán már szóba is hoztuk ezt a dolgot. Kétségtelen az eddigi tapasztalat az, hogy igen, vittek már el tőlünk milliókat úgy, hogy nem ők tudták a legtöbbet. Tehát végül is ez a személyiségek harca is ám. Tehát nem árt, hogyha az ember többet mutat magából, mint amennyi valójában van benne, de azért, hogyha tud, az esélyeit növeli. Az nem árt. Mindenképpen. Az Igen, nem igen, árt. igen. Na hát a személyiségek harca már akkor megkezdődik, amikor a játékosok először találkoznak, ott is megpróbálnak valamit mutatni magukból, ami esetleg a többieket elriasztja. De vannak, akik átlátnak ezen a szitán. Na nézzük, mi történt tegnap. Magyar történelem szakos, félrebeszélek, földrajz történelem szakos tanár vagyok. A magyar az azért csúszott bele, mert jelenleg most egyfolytában magyart helyettesítek. A magyar nyelv és irodalom mióta van alsó tagozatban? Elsőben úgy hívják, hogy olvasás, aztán írás, és utána a harmadikban jön hozzá a fogalmazás. A helyettesítéses dolog ez egy kicsikét húzós volt, az is kérdeztem vissza, ez a magyar nyelvtan irodalom, hogy van alsó tagozatban, hogy ott az egy kicsit sántított, de azt elég szépen korrigált. Családban élek, 4 gyerekem van. A szakterületem az az építőipar, valamint a vendéglátás. Világéletemben maszek voltam, állami cégnél nem dolgoztam. Az építőipart és a vendéglátóipart, ezt hogy tudtad összevariálni? Építész üzemmérnök vagyok, különben ez volna az eredeti szakmám, majd rendszerváltáskor én is váltottam, és elvégeztem a vendéglátóiparit, és sörözőket üzemeltettem Ugordányba. Egy ilyen kis faluban egy kis vállalkozónak bőven elég, hogyha nyit egy kocsmát, nem? Igen, csak aztán hoztak egy olyan törvényt, hogy aki vendéglátóegységet üzemel, minimum egy üzletvezetőit el kell neki végezni. Én nekem nagyon bejön, a felét nem értem egyébként, amit mond, mert a bajusza alatt beszél. 13 évvel ezelőtt ismertem meg a páromat, tavaly elutaztunk egy Szigetországba, rátaláltunk egy irodára, 3 óra leforgása alatt megrendeztük az esküvőnket, és jegyes asszonyként értem haza. Melyik volt ez a sziget, ahol megtörtént a házasság? Zakynthos. Ismervén a görög kultúrát, nem akarom elhinni, hogy ott 3 orosz alatt lakodalmat szerveznek neki, sőt, hogy egyáltalán 3 orosz alatt ott akár a vallás, akár az ottani szokások, törvények megengedik az ilyet, még talán turistáknak sem. Bolti árufeltöltő vagyok, szeretem élvezni az életet, haverok, buli, és csajozunk ezerrel. Az árufeltöltés az hogy jött? Ez egy ilyen alkai munka, arra jó, hogy bulizásra, meg sörözésre meg legyen a pénzem. Milyen iskolát végeztem? Ilyen autófényezős ulik. Egy sokkal talpra esettebb srác, nem gondolom. Többre viszi az életben, mint egy autófényezési szakma. Évesen elkezdtem vendéglátózni. Annyira megtetszett ez a haverok buli, és nagyon jól szórakozunk akkor is, ha dolgozunk című fejezet, hogy benne is ragadtam. Saját magad találod ki, hogy mit, hogyan keversz? Annak idején a mixervizsgán egy saját koktélt is kellett produkálnunk, amit Al Capone néven találtam ki annó. Eléggé tetszett a akkori nagy magyar mixernek. Iszonyúan eleven szemei vannak, nagyon rafinált nő, nagyon komoly ellenfél lesz. Felsőfokú programozói végeztem a számolkon, a számítástechnikában dolgozom már 10 éve. A Menza alapítványi teszten megírtam a felvételi követelményi szintet, tehát elvileg az emberiség 98%-ánál magasabb az intelligencia hányadosom. Mi az a minimum IQ, amivel be lehet kerülni a Menzára? 97-ben írtam meg, akkor 148 volt a szint. És az EQ-d az milyen? Na hát azt nem tudom, lehet, hogy 0. Nem sokat nézett a szemünkbe, tehát próbált mindig lefelé nézni. Ezzel engem arról győzött meg, hogy
nem mondott igazat, vagy mindenet még tényleg extrovertált személyiség, de akkor nagyon át tudott verni minket. És köszöntsük már is a játékosokat itt a stúdióban. Jó estét kívánunk mindenkinek. Itt van velünk József. Itt van Zsú. Jani. Sziszi. Karesz. És Éva. Ugye azt kell mondanom, hogy mi is most találkozunk először a játékosokkal. Én nem. Nem. Én már néhányukkal találkozom. Jártak nálad? Igen. Itt van például József, ha jól ismerem fel, de régen nem volt ekkora a haja. Nem. Mi történt? Ha jól emlékszem, abban a játékban volt egy megegyezésünk, hogy vissza fogok menni játszani, és addig gólót ne lássak. Megtörtént, és megnőtt. És akkor holnaptól levágja? Nem, majd a döntő után. Aha, szép kilátás. Sok szeretettel. No, hát hölgyeim és uraim, kemény csapat lesz, ezt előre mondom. Az első fordulóban 8 kérdést fognak hallani, és egy jó válaszért 30 000 forintot lehet szerezni. 8x30 000, de régen szoroztam össze, de te még emlékszel. 240 000 forint. Csak az első fordulóban, aztán ez nyilván tovább növekedhet. No, hát remélem, hogy mindenki azért sok pénzre tesz majd szer. Itt az első kérdés az első fordulóban. Melyik baradlai fiú hal meg a kőszívű ember fiaiban? Ödön, Jenő vagy Richárd? Akiről szó van, az Jenő. Melyik ország védőszentje Szent Vencel? A. Ez Írország, B. Csehország, C. Málta. Szent Vencel, Csehország védőszentje. A B válasz volt a jó. Hol alapították az Eötvös Loránd Tudományegyetem elődjét? Pécsett, Budán vagy Nagyszombatban? A helyes válasz Nagyszombat. Minek a régies elnevezése a lábító? A papucs, B. zokni, C. pedál. A helyes válasz pedig a C volt, vagyis a pedálé. Ki énekli a címadó dalt a Csini Baba című filmben? Lovasi András, Somló Tamás vagy Cseh Tamás? Akitől újra halljuk, az Lovasi András. Ki volt Garibaldi tábornoka? Így szól a következő kérdés. A. Klapka György, B. Zalka Máté, C. Tűr István. A helyes válasz pedig Tűr István volt, a C-t kellett nyomni. Mely klasszikus western hős a főszereplő rendezője a Szívhídjai című filmnek? John Wayne, Charles Bronson vagy Clint Eastwood? Clint Eastwoodot kérdeztük. Milyen nemzetiségű volt Braille, a vakok számára alkalmazott írás feltalálója? A. Angol, B. Kanadai, C. Francia. Az utolsó kérdésre helyes válasz a C volt, vagyis francia volt. Na, hát 8 kérdést nagyon nehéz nyomon követni, ugye különösen, hogyha otthon valakinek drukkolnak, vagy ellen drukkolnak, úgyhogy az önök számára összegyűjtöttük a játékos listát. Egy hiba talán nem számít, gondolhatja Zsú, aki a legjobb volt a 6 játékos közül. Jani, József és Éva sem panaszkodhatnának, hiszen a kérdések több mint felére helyesen válaszoltak, így talán eszükbe sem jut majd a pánikgombokat használni. Sziszinek már lehet félnivalója, mert leszakadva többiektől csak 5., míg Karesz számára 1 esély marad. Egy jó blöff. Na nézzük az arcokat, hogy kiről mi olvasható le. Éva,
Hát mit látok én az arcodon? Olyan kis csüggetnek tűnsz. Hát én abszolút nem. Abszolút nem? Abszolút nem. Teljesen jól leplezem a sikerélményemet. Úgy Ja, gondolom. értem. Tehát, hogy szomorú vagy, de direkt vagy egy picit. De hogy vagyok szomorú. Hogy ment a forduló? Nagyon jó. Kiválóan? Úgy is mondhatnám, csak nem akartam túl kétkedő lenni. Aha. Karesz megerősíti azt, amit Éva mond? Hát, hogy neki jól ment, azt nem tudom. De nem, hát ott ül mellette, és akkor lát. Lesett, én Nem, láttam. Ugye tényleg? lesett? Simán, Miért simán. leste Éva? Milyen kezét? Képernyőt próbáltam. Hagyd ne mondjam. Jó. Karesznak hogy sikerült? Szerintem ezek könnyű kérdések voltak, de a számolás segítve egy stratégiát hadd javasoljak mindenkinek. Igen. Ugye az első fordulóban 8 kérdés van, ezzel valószínűleg 6-tal tovább lehet jutni. A másodikban 5-ből vegyük úgy 4-jel, és mondjuk 8-ból 5-tel vagy Megpróbál belezavarni 5-ből minket, 3-mal egyfolytában megpróbál. vegyük úgy kieső az ember. Tehát mondjuk azt, hogy 80%-kal tovább tud jutni az ember, 60%-kal pedig nem, hogyha a maximális összeget összehasonlítjuk azzal, ami a miénk, és mondjuk a 60%-os összeg alatt van, akkor érdemes a kiszálláson gondolkodni. Ez ugye most 240 000 forintnál van 140 000, tehát azt javasolnám mindenkinek, akiknek kevesebb van, mint 140 000, hogy gondolkodjon el majd a kiszálláson, mert ez valószínűleg egy olyan pont, ahol esélyes lett a kiesés. Karesz, neked 140 000 van, Karesz? Mondom, ezek könnyű kérdések voltak, ebben minden benne. József, Én milyen még volt? ezzel a 140 000-re nem vagyok kibékülve. Nem értem egyszerűen, hogy most itt százalékot számolunk, vagy fölment Pesten a taxiár, vagy most miről van szó? Akkor Ne 120 úgy foglalkozz vele. könnyebb. Aha. Igen, érdekes, amit Karesz mond. Kedvére Igen. elárulta, hogy Jönnek 4x3, az 12. Így van, nagyon nehéz kiszámolni, vagy 150, kinek mi a... Inkább szerintem danolászunk, csinibabázunk, jó? József ismeri a nótát? Ismerem. Hogy is szól? Éneklésre nem vállalkozok. Hát akkor csak a szövegét mondja magának balra. Megígérte, hogy nem énekel. Megígérte. Igen? Zsú? Nekem ígérte meg. De maga nem ígérte meg. Csini baba. Hogy Szeres van? belém. De ezt most kinek Hozzám mondja? beszél. Neked én is úgy láttam, Hozzám nekem mondta. beszél. Igen. Igen. A film az miről szól? A Csini baba film. Hát nem tudom, nem láttam sajnos. Tudod, Szerintem másik korosztály filmje volt, úgyhogy. Másik korosztály filmje volt. A Csini baba? Igen. Ma melyiké? Hát biztos nem az enyém. Ez rosszul tudja. Igen. Abszolút rosszul tudja. De nem, én nem akarok vitatkozni, ha valakinek... De ő az, aki nem lát, nem beszél, nem hall. Sisi, ki volt ez a Bráj? Az utolsó kérdésben volt, emlékszik rá. Igen. Ki ez a Bráj? Karesz, segítsen már. Sörkészítő. Aha, Hát a kérdés szerint egy feltaláló. aha. De hogy mit talált fel, az Tavakírás, nem azt találta ki? Szerintem valami síbot márka, Vagy lehet, nem? hogy Én úgy emlékszem, a síruhámon volt valamilyen felirat. Amit így le lehetett tapogatni, és tök jól éreztem, hogy... Na jó. Na jó. Én szerintem nem sokára kiderül az igazság, itt most mindenki annyira kever, kavar. Nagyon, itt nagyon nagy kavarás volt. Habosítanak. Nagyon nagy kavarás volt. De jó, hát majd kiderül, hogy kinek hogyan jön be. Uraim, hölgyeim, jöjjenek ki a pánigombokhoz. Az első forduló végén tendencia, most hát tényleg nyugodtan mondhatjuk, hogy senki nem nyom. József, fog valaki nyomni? Szerintem nem. 10 másodpercen belül kiderül. 6 játékosunk van, nem sokára 5 lesz. Kezeket a gombokhoz. Senki. Nem kötelező. Induljon a visszaszámlálás. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Már nem is vagyunk meglepve. Nem. Mondtuk pedig. József pedig mondta Karesz, hogy 140 alatt meg kell nyomni. És? Zsú, elhangzott a figyelmeztetés. Hát én kockáztatok mindig. Janni, Ilyen kevés összeggel nem megyek el. Sisi, Kockáztatós vagyok, bevállalós. Karesz, szintén belefér.
Hát saját magának mondta, hogy 140 alatt ki kell szállni. De hát épp ezért mondom, hogy belefér akár, hogyha következőben lépek csak ki, úgyhogy... Nem, nincs következő, jöjjön velem. Köszönöm. Na most, Karesz, beszéljük ezt meg. Mi volt ez a nagy kalkuláció? Az volt a cél, hogy 4-5 kérdés rendelkező embereket, egy picikét az ember elgondolkodtassa. Ez az. És hogy benyomja a gombot. Most megnézzük a táblázatot, jó? Okay. Hogy az eredmények hogyan tükrözik azt, amit eddig elmondott. Ki lesz az élen? István. Olyanunk nincs. József! Stimmel, nagyjából stimmel. De Zsú van az élen. Nem sokon múlt. Az belefér? Igen, és nézzük meg a 140 000-es határt. Teljesen jól mondtam. Bocsánat. Igen. Karesz, köszönöm szépen. Nem sokára érkeznek a többiek. Karesz jött, látott, aztán nem vitt el semmit. Bedőlt az elmélet, bukott a 140 000 alatt, hangoskodott, aztán most ott ül a drukszobába. Ha valaki nem akar így járni, nyomja meg a gombot, és akkor... Szia, Karesz, igen, biztos jó, bulizolott egyedül. Na, hát itt a második forduló már is. Az első kérdés, fontos, hogy jó válaszonként itt már 45 000 forintot lehet gyűjteni. Jó, mindent bele, jön az első kérdés már is. Hova indult egy középkori férfi kelevézzel a kezében? A. csatába, B. borospincébe, C. templomba. Kelevézzel a kezében egy férfi csatába indult. Az A válasz volt a jó. Melyik budapesti múzeum található az Országház épületével szemben? A Néprajzi Múzeum, a Műcsarnok vagy az Iparművészeti Múzeum? Az ott a Néprajzi Múzeum. Melyik megyénkben van a legkevesebb város? A. Heves, B. Tolna, C. Nógrád megyében. A legkevesebb város Nógrád megyében van, a C válasz volt a jó. Melyik hónapban rendezik meg a 2008-as pekingi olimpiát? Júliusban, augusztusban vagy szeptemberben? A pekingi olimpia augusztusban lesz. Hányszor szerepel a jöttem, láttam, győztem mondás latin megfelelőjében az I betű? A. 3-szor, B. 4-szer, C. 5-ször. Az I betű a latin megfelelőben 5-ször szerepel. A C válasz volt a jó. Te tudtad, hogy lesz ez a kérdés, hogy jöttem, láttam? Nem, ezzel kezdted? Ezzel rögtem most itt az előbb, igen. Na jó, nézzük, megmutatjuk a nézőknek, hogy hogyan állnak a játékosok összesítésben. Zsú változatlanul az élen, de vigyáznia kell, hiszen József lassan felzárkózik mögötte. Jani vezeti a hátsó triót 2 helyes válasszal, míg mögötte Éva 4-et rontott, de még ezzel sem utolsó. Nem úgy, mint Cici, akinek nem sikerül az 5. helyről feljebb lépnie, ezért ideje lenne elgondolkodnia azon, hogy megismerkedjen a pánikgombbal. József, nem azért növesztette meg ezeket a dolgokat az arca, hogy ne lehessen látni, hogy mik az érzelmei? Ha 2 évvel ezelőtt tudtam volna róla, hogy lesz ilyen műsor, lehet, hogy megfordult volna a gondolat a fejembe, de így nem. Azt ne, az nem a lélek tükre, nem tud becsapni senki. De annyit elárulok, hogy 32 éve van szakállam, tehát nem most növesztettem Akkor meg. én nyertem. És mégis megelőzött. Igen. Na Zsú, mutassa a lelkének a tükrét. Az enyémet? Ó, ennyire jól sikerült? Tökéletesen. Igen? Jött, Persze. látod, győzött. Latinul? Jöttem, láttam, beköltöztem. Az egy másik. Veni, vidi, vici, de most nem árulom el, hogy milyen okos vagyok. Mondja a vici, mert ez latin, nem Vici, olasz. bocsánat. Igen, Vici. ugye? Igen. De az i betűk száma nem változott. Én látom, hogy latinban sincs otthon, úgyhogy... Nem, ez egy szokásos mondás, mert ugye volt egy ilyen slágár, maga nem emlékszik rá. Hát, nem a te korosztálynak volt jó, az a miénk. Ezt adom, ez lehetséges, úgyhogy... Te tudod, miről beszélünk? Mint slágerről? Melyik slágerről? Veni, vidi, vici.
venni, ez olasz slág. Semmi? És ezt ismeritek, vagy ismernem kéne? Mennyire szegény ez a korosztály. Hát minek Ugye a lényeg... Smith, meg Guns N' Roses, tudod? Hát kik voltak? Az is régen volt. Igen, egyébként az sem volt korán. Ajjajjajjaj. Sziszi, milyen volt ez a forduló? Neked se tudok sok mindent leolvasni az arcodról. Milyen volt? Nem vagyok zavarban, már hasonló műsorban több embert magam mögött tudtam, most ez a 4 ember már nem ellenfél. Érdekes kérdés volt ez a Nógrád megyei. Ez sikerült, József? Igen. Igen? Tud mondani Nógrád megyei várost a kevés közül? Balassagyarmat. Hű, de jó. Tud valaki mást? Balassagyarmat. Az is nagyon jó. És van még Balassagyarmat. Ennyire kevés volna? Igen. De ez érdekes dolog. Hát van ott még egy pár azért. Salgótarján? Így van, például. Az is Nógrád megyében van. Etes, Amália, Béna. Salgótarján felé, ha megyünk, egymás után ez a 3 község. Még egyszer? Etes, Amália, Béna. De ezek nem városok. Széchenyi. Széchenyi az És például az? Tárján között ez a 3 helység van. Nézd oda, Hogy kis tudja? Palóc menyecske. Hogy tudja? Zsú! Ha ilyen jók a női megérzéseid, akkor most kitől búcsúzunk szerinted? Sziszire tippelek, mert olyan csönde van, nem vállalja föl, hogy nagyon okos. Aha. És el fogjuk neki hinni, hogy nem. Ezzel Nem, hogy- látszázom magam. Hölgyeim, uraim, fáradjanak a pánikgombokhoz. Zsú! Kinek tanácsolnád, hogy nyomjon, és menjen haza azzal, amit összegyűjtött, nehogy baj legyen? Kinek mondanád? Én Sziszire tippeltem az Nyugodtan előbb. mond neki. Igen. De hát olyan messziről jött, hogy nem fogja merni ezt megcsinálni, ő többel akar majd hazamenni. Természetesen. Kérném szépen kezeket a nyomógombokhoz. Köszönöm. A visszaszámlálás. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Húha! Valami baj történt. Valami baj történt, igen. Legalábbis egyik őtök most nagyon nagy bajban van, ez biztos. Aki nem folytatja tehát a játékot, pénz nélkül megy haza, és ma biztos, hogy nem viszel 2 millió forintot, az az ember nem más, mint... Sziszi, te vagy az. Sajnálom. Gyere meg. Oj, Sziszi, hát mi történt? Meséld el nekem, hogy milyen volt bent. Bent elég feszült volt a légkör. És amikor kimondtam a neved, akkor az milyen érzés? Ott áll az ember, ugye bízik abban, hogy biztos nem ő lesz, aztán... Hát ledöbbentem, mert én itt a végsőkig szerettem volna tovább menni. Hát megmutatom akkor neked a táblát. Jó, Sziszi, Jó. kíváncsi vagyok, hogy mit mondasz, nézd meg. Zsú. Hát ezzel ledöbbentem. Igen, Zsú nagyon jobb blöffölt. Hát jó, blöfföld, azért tud is, hát nézd meg, Igen. négy jó válasz csak ebben a fordulóban. És József, például Janit sokkal előrébb tartottam tudásban, mint a Józsefet. És maradt nekünk 2 hölgyünk és 2 urunk, és nem sokára 3-an lesznek, mert ez már a 3. forduló, ahol egy jó válaszért 60 000 forintot lehet gyűjteni. Úgyhogy mindent bele. Itt az első kérdés. Kiről nevezték el a Rákóczi túrós nevű süteményt? A fejedelemről, egy éttermi kritikusról, vagy egy konyhafőnökről? Nos, a túrósnak nevet adó Rákóczi egy konyhafőnök volt. Melyik afrikai város fekszik legdélebbre az alábbiak közül? A. Addis Abeba, B. Nairobi, C. Lusaka. A
legdélebbre ezek közül Lusaka fekszik, a C válaszolta, jó? Milyen tisztaságú aranyból készült a Károly Róbert által veretett forint? 14,5 karátos volt, 18 vagy 23,5 karátos? Nos, ez a forint nagyon-nagyon tiszta volt. Kivel énekelte Kon Zsuzsa az Osztálykirándulás című dalt? A Somló Tamással, B. Cseh Tamással, C. Zoránnal. Kon Zsuzsa ezt a dalt Zoránnal énekelte. Hova viszi a holló Szilágyi Erzsébet levelét Arany János versében? Prága városába, Buda várába, vagy Bécs városába? A helyes válasz Prága. Na, hát túl vagyunk a harmadik fordulón, nyilván változott az eredménytábla, és csak önöknek otthon megmutatjuk, hogy állnak a játékosok jelen pillanatban. József álma teljesülni látszik, hiszen első lett, de ezt ő nem tudhatja. Ahogy Zsú sem azt, hogy elveszítette a vezető pozícióját, és új üldözőre akadt Éva személyében, akit 3 helyes válasza megmentett a kieséstől. Jani egy korrekt választ sem adott, ezért most vagy jól dől föl, vagy búcsúzhat. Jani, mint a kicsit talán nem csüggetlennél, mi a baj, Jani? Nem szereti a Rákóczi túrost. Igen, és az első kérdés elvette a kedvét. Nem, szeretem a Rákóczi túrost minden ellentétben. Most próbálj másik arcomat adni, úgyhogy az elején nagyon bizonytalan voltam, most. Szerintem meglepődött, hogy megint visszatértünk Prágához. Aha, lehet. Éva? Lehet, hogy kedvenc városom Szerintem éjjel-nappali cukrászat hol talál esetleg, amikor hajnalba hazamegy. Szerintem most nagyon kutakodik az általános iskolai emlékei között, hogy úgy valahogy nagyjából úgy összerakja a történetet, mert látszik, hogy nagyon tanástalan szegény. De magának nem kell, ugye Éva? Nekem nem. Mert hogy is van az? Hogy is van az Aranynál? Melyiknél? Aranynál. Tudja, a költő. Arany, ezüst, bronz, igen. Igen. Tehát Szilágyi Erzsébet. Levelét megírta. Igen. Szép, hosszú volt. Tehát magyar tanárként még idézni sem tudsz ebből. Nem akar. Nézd! Szakmádba azt hiszem, vág a hogy kérdés. erre pont nem most foglak megtanítani. De tudsz idézni, pedig József? itt lenne az ideje. Nézd, ha gondolod, külön órákat kaphatsz, jó pénzért, de hát most én innen pénzt szeretnék elvinni, Ha és nem a valójában magyar tiédet. tanár vagy, persze. Most ne zavarjátok meg Évát, most számolja, hogy mennyit nyert a 3 forduló Igen, alatt. igen. Szerinted ki van bajban? Ha te nem, nyilván ugye magát az ember nem mondja. Hát én az előző körben már Évát éreztem el bizonytalanodni, és szerintem ez továbbra is fennáll. Tehát, hogy Évától búcsúzunk. Igen. Zsú, szerinted ki megy most? Szerintem is. Szerinted is Éva. József, te még nem nyilatkoztál ez ügyben. Ki megy most szerinted? Én szerintem Jani nagyon megtanulta a szakmáját, miatt azt elárult egy autófényezés, most rettentő fényezi magát, úgyhogy ő fog menni. Aha, tehát úgy gondolod, hogy Jani megy. Igen. Érdekes a dolog, hogy Janit és Évát valahogy így partvonalra tettétek. Na jó. Na jól van. Hát merítsük ki akkor, jó, hogy ki megy, mert egy valakinek ismételten távoznia kell. Csak nehogy pénz nélkül menjen haza. Kedves játékosok, lépjetek előre a pánikkombokhoz. Mielőtt még döntenének, adjunk esélyt Balázsnak, hogy 500 000 forinttal megjutalmazzon valakit a nézők közül is. Így van, mert hogy ma is van egy kérdés, ami közelebb sodorhatja önöket a heti 500 000 forinthoz, amennyiben erre a kérdésre is helyesen tudják a választ, és legalább ezen a héten még 4-szer helyes választ küldenek el nekünk a 1799-es SMS számra. Itt szól a mai kérdés. Melyik nem egy kártyajáték neve? A Póker, B. Snapszer, C. Snobli, a helyes válasz betűjelét pedig a 1799-re legyenek oly szívesek és küldjék el nekünk. Az se baj egyébként, ha esetleg valamelyik adásról nehogy Isten lemaradnának, mert ha erre a kérdésre az adásunk végéig helyesen válaszolnak, akkor a többi napi kérdést elküldjük önöknek SMS-ben, hogy meglegyen a heti 5 válasz, és így elvihessék az 500 000 forintot hetente. Köszönjük szépen, kedves játékosok, akkor adunk még egy kis időt, az alatt a nézők reklámokat tekinthetnek, meg mi pedig utána visszajövünk.
így szól a mai, a Pókerbés, Napszerci és Nobli. Ha tudják a helyes választ és szeretnének nyerni 500 000 forintot hetente, akkor küldjék el a helyes válasz betűjelét a 1799-es SMS számra. Annyira régen volt már, hogy egymással évődtek a játékosok, de hogy milyen alapon, az emlékeket felfrissítjük. József vezet, de a fordulóban azért kétszer hibázott. Mire gondolhat Zsú, hiszen két helyes válasza nem adhat okot az önbizalomra. Éva helyzete érdekes, mert többet tudott, mint Zsú, de behozni nem tudta ellenfelét. Janinak egy nullás forduló után nem szabadna kockáztatni, de ki tudja, lehet, hogy valaki más nem bírja tovább. Innentől kezdve pedig összesen 4 ember van, aki nem tudja, hogy mi a helyzet. Azok ti vagytok. Tudjuk mi is, látjuk, tudják a nézők is, hogy ki van bajban, kinek kellene nyomni, ti azonban nem tudjátok. Jani, kinek tanácsolnád, hogy nyomjon, ki van bajban? Szerintem nyom meg Éva és vidd el ezt a pénzt. Nem könnyítem meg a dolgot. Kedves Jani. Akkor nem marad sok. Hát, majd meglátjuk. Aha, Éva, te kinek tanácsolnád? Hát én viszont Janinak, tehát én úgy gondolom, hogy neki még lenne mit tanulnia, úgyhogy vissza az iskolapadba, nem feltölteni, hanem betölteni. Jó, megyek hozzád korepetálásra. Oké, benne vagyok. Zsú és József, ők nem bántják Nem, egymást ők soha. csak állnak, mosolyognak és hagyják, hogy Éva és Jani most már a műsorvezetőknek. Mind a ketten vendéglátósok vagyunk, miért maceráljuk egymást? Igen. Na jó, ez természetesen lehet, de hát a végső sorrendet, ugye ha valaki nem nyom, mégiscsak az elért pénzösszeg szabja meg. Tehát az fog kiesni, aki a végén áll és nem nyomott. Ugye ezt tudják? Úgyhogy most már mindenképpen kellene egy bátor döntés, hogy az a sok pénz ne maradjon itt, ezért aztán, kedves játékosok, kezeket a pánikgombokhoz. És induljon a visszaszámlálás. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Senki nem nyomta meg a gombot. Ugye? Hát ez azt jelenti, hogy valaki nagyon-nagyon nagyot hibázott, és ezzel elbukott sok-sok-sok 100 000 forintot. József? Te vagy Nem az? én leszek. Nem, te vagy. Határozott válasz. Zsú? Nem. Jani, te vagy az, aki rosszul döntött? Reménykedem, hogy nem. Éva? Nem. Hát pedig valaki köztetek van. Ez egész biztos a kérdés, csak hogy ki az. Hát István közöl, de rossz hírt. Átadom most neked. József, ön marad. Zsú, most nem beszélgettünk egymással. Jani, jöjjön velem. Hát Jani, hogyan értékeli azt a taktikát, amivel az elején kezdett? Hát ezek szerint nem volt eredményes. Megmutatjuk akkor az eredménytáblát, jó? És megnézzük, Jó. hogy mi a sorrend. Igen, így gondoltam én is. Valóban ezt mondta. Igen, Évát gondoltam magam elé. Zsút följebb, de véleményem szerint Zsú a magabiztosságával ki fogja ütni a végén Józsefet. Szerintem Éva a következő körben hazaviszi a biztos nyereményét. Ő megnyomja. Igen. Jani, itt hagyott 270 000 forintot. Itt hagytam, de többért jöttem. Nos, hát azt mondja, hogy ugye 3-an maradtunk most már, de 2 juthatnak csak be a ma esti döntőbe, és nagyon fontos, hogy aki ma itt nyer, ugye 2 millió forintot visz el. A 4. fordulóban, mert hogy ott vagyunk, 75 000 forintot lehet kapni jó válaszonként, és jön már is az első kérdés. Melyik ételt nevezik mákos bobajkának? A. Ez a mákos guba, B. a mákos rétes, C. a mákos patkó. Mákos bobajkának a mákos gubát hívják, az A válasz volt a jó. Hány kétjegyű természetes szám létezik? 88, 90 vagy 99? A pontos száma 90.
Melyik együttes lemezei a War, az Európa és a Pop? A. Ez a U2, B. a Status Quo, C. Kiss. Ezek a lemezek a U2-hoz kapcsolódnak, az A válasz volt a helyes. Melyik magyar betűnek felel meg a Cirill ABC B formájú betűje? A D, a P vagy a V? Ez kérem szépen a V. Hány százalék a holtenger sótartalma? A. 10, B. 20, C. 30 százalék. Az utolsó kérdése a C válasz volt a jó, 30 százalék. Hát, kemény forduló volt, azt kell mondanom, és a forduló végén így állnak a játékosok. A hármak csatáját József vezeti, de ezt ő nem tudhatja, hiszen most 3-at rontott. Zsó önbizalma is gyengülhet, mert szintén csak 2 jó választ adott. Éva, aki ugyan a legjobban teljesített a fordulóban, 3 helyes megfejtésével mégis az utolsó helyen áll. A pánikgombok pedig még mindig érintetlenül porosodnak. Na nézzük akkor. Éva, milyen volt? Jó volt. Tudtad figyelni közben a többieket? Azt hiszem, hogy nem figyeltem közben a többieket, de van nekem egy ilyen 6. radarom, amivel úgy veszem a hullámokat, tudod, mint a Értem, és tengerlakokon. kettőjük közül kit éreztél akkor bizonytalanabbnak most? József. Józsefet, tehát a radarok ezt súgták, hogy talán Így József van. lehet bajban. József? Hogy mosolyog ez a József? Igen, csak titokzatosan. Igen. Éva nagyon belém szeretett most különben, de én azért nagyon jól leszek hozzá, és A pasikat figyelmeztetem. szoktam kipécézni, kortól függetlenül. Tehát. Ez a beszéd. Ez legalább nekem is ad némi reményt. Hát nézze, ha odaül a sor végére, akár. Hát nem Éván. sokára elfogynak a székek. Gondolja arra, hogy a pedagógus fizetés nagyon kicsi. Itt most már nagyon meg kell gondolni. Több 100 000 forintot ne prédálj el a háztól. Tudod, hogy ennyi pénzből, amit te itt összeszedtél, mennyi pecabotot lehet venni? Horogból egy egész rakományi. Ráadásul lányok, nyakunkon a tél. Itt vannak az új divatcsizmák, bundák. Zsuzsa. Ez most mind itt a Csizma. lehetőség. Én úgy csak kapok olyan csizmet, amilyet akarok, úgyhogy teljesen mindegy. Van viszont 2 vendéglátósunk, ők maguk mondták ezt saját magukról. Tessék nekem megmondani ezt a mákos bobolykát, ezt hogyan kell elkészíteni? Ezt kiflit kell felszeletölni falatosra, tehát ilyen 3 centisre, langyos tejjel leönteni, és utána darált mákot rászórni, és ennyi. Annyit kell vigyázni, hogy a... Dehogy nem. Nem tudja csinálni. Akkor az hol van? Semmi. Bocsánat, ezt az Miért egészet semmi? így, ahogy van, be kell tolni be a kell a sütőbe, és meg kell sütni. De hogy kell? Bizonyal. Jó, ilyen konfliktus Azt még nem nem kell. volt Neki ma. mákos gubát azt nem menzára sütjük. ezért De nem a ettem mákos napközben gubát azt soha, mert te megsütjük. csináltad a mákos gubát. Nem sütjük, ettél azt még akkor jó mákos leöntjük gubát? tejjel, és arra vigyázunk, hogy ne Leöntik. áztassuk át túlzottan. Bizony. Megsütik, és akkor Igen. a Az nem külseje mákos guba, az a kicsit bobolyka. ropogós, a belseje meg olyan finom. Hát ez így jó. Felénk nem sütik a mákos Nem ettél gubát. még jó mákos gubát, de majd egyszer ennyi pénzből meghívlak majd, jó? Só nem kell hozzá? Az benne van a kicsiben. Mindenbe szoktunk egy picike sót rakni, de Na, én csak át szerettem volna kötni egy másik kérdésre. Ja, A ja, ja, holtenger sótenger. sótartalmára. Aha. Ügyes Ja, ja, ja. volt? Há, igen. Ezt találtam Nagyon. ki. Nem volt rossz. Én szerintem ez a 30%-os sótartalom, ez elképesztően magas. Láttak már képeket, vagy jártak ott? Igen. Na mit lehet ott tapasztalni? Lebeg az ember, nem tud elmerülni a vízben, akkor a sótartalma, hogyha abba valaki megfullad, akkor annak nagyon sok kő van a nyakán, tehát konkrétan másképp nem tud. Igen, jártak már ott? Nem ismerős. Bármelyik engem. oldalon? A mosszad technikáit ismeri valószínűleg. Igen. Na, József, milyen döntőnk lesz? Homogén vagy heterogén? Nemileg, már úgy értem, hogy nemi Itt leszek benne. szempontból. Itt leszek benne. Igen? Tehát Igen. egy férfi, egy nő. Így van. Zsú, 2 nő. 2 nő lesz? Nézhetjük? Mindenképpen. Éva, 2 nő. 2 nő? 2 nő. Nagyon izgalmas. De most lesz nyomás, nem, Éva? Hát ezt én tőlem kérdezi? Hát Mi a véleménye?
Hát nem Eddig tudom. nem nagyon volt. Annyi pénzt spóroltunk ma, amennyit Még már talán mi is szégyellünk. Igen. Na jól van. Hölgyeim, uram, fáradjatok a pánikgombokhoz, nézzük meg, ki megy, ki marad. Most már meg kéne törni ennek a műsornak a rossz hagyományait, ennek a mainak. Tessék nyomni. Lányok, utolsó lehetőség, élni vele. Élni vagy visszaélni nem ugyanaz? Én nem tudok semmit. Kezeket a pánikgombokhoz, kedves játékosok. És kezdődjék a visszaszámlálás. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Azt a mindenit. Hát szerintem ilyen még nem volt. Hogy a döntő előtti utolsó fordulóban újra ne legyen nyomás, eddig a műsorban egy se, az szerintem még nem volt. Valaki ilyenkor már nyomni szokott. És valaki hibázott, mégpedig nagyon-nagyon nagyot, sok-sok-sok 100 000 forintot bukott el. József, újra kérdezem, mint minden forduló végén, te vagy az, aki rosszul döntött, szerinted? Szerintem nem. Szerinted nem határozott vagy, mint mindig? Zsu? Megint nem. Megint nem. Éva? Nem. Hát pedig valaki ott áll köztetek, aki rosszul döntött, aki nem lesz ott a döntőben, és sok 100 000 forintot elbukott. Megmondom. Jó? Hogy akinek szertefoszlottak az álmai, aki üres kézzel megy haza, és aki nem lesz ott a döntőben, valamint ma este nem viszel 2 millió forintot, az a játékos nem más, mint Éva, te vagy az. Sajnálom. Igen. Hát sajnálom. Én Hát ezt a én dolgot. is nem ezért jöttem. Igazából úgy gondoltam, hogy jobb, valahogy úgy éreztem, hogy jobb vagyok. Csalódott vagy? Nem igazából. Na megmutatom akkor neked, jó? Jó, Kíváncsi jó. vagyok, hogy mit mondasz. Igen. Körülbelül ilyennyire számítottam. Igen, milyen érdekes, hogy ők ebben a fordulóban csak 2 jó választottak. Tehát ebben a körben jobb voltál. Igen. Az előző 2 körben maradtál le Igen, egy picit, igen. és ez most nem segített rajtad. Igen. Ha akkor tartod a lépést, akkor most nem te ülsz Igen. itt. Éva, 600 000 forint. Sajnos. Ez Semmi most itt gond. marad, Jó. de ez az utolsó kör, ez valóban kitűnően sikerült, csak hát nyomni kellett volna. És elérkeztünk a döntőhöz, egy hölgy és egy úr. Józsefet kérdezem, hogy most már lesz hajvágás? Még nem. Mi volt a feltétel? A döntő. A döntő volt a feltétel? Igen. Itt vagyunk a döntőben. Ez még nem. Abba a döntőben? Abba a döntőbe. Zsunak nem kell hajvágás, mert nagyon rövid a haja, de így is rendkívül előnyös, azt kell mondanom. Na, ennyit a magánéletről. Most azonban egy rendkívül fontos forduló kezdődik, az 5., amelyben egy jó válasz 90 000 forintot hoz. És a játékosok nem tudják, hogy mennyi közöttünk a különbség, ha egyáltalán van. Olyan is volt, hogy nem volt. Úgyhogy sok szerencsét és sok pénzt kívánok. Itt az első kérdés. Mi az Argentínában szokásos neve a Falkland-szigeteknek? Islas Malvinas, Islas Marias vagy Islas Matildas? Hát egyelőre csak annyit mondok, hogy az A volt a helyes válasz. Kinek a regényéből készült Tar Béla Cannes-ban is bemutatott filmje a Londoni férfi? A. Agatha Christie, B. George Simenon, C. Arthur Conan Doyle. A helyes válasz pedig a B volt, ezt kellett nyomni. Mit jelent a míder szó? Azt, hogy rossz kedvű, középszerű,
vagy fűző? A Mider azt jelenti röviden, hogy fűző. Melyik együttes legendás lemeze volt a Szeretlek is, meg nem is? A. Ez a Hungária, B. az Ergo, C. a Dollyról. Ez az együttes az Ergo volt. A B választ kellett nyomni. Melyik állatot nevezték Tokiónak is? A pontyot, a juhot, vagy a libát? A Tokió, a juh. Hát akkor gyorsan megmutatjuk önöknek, hogy végzett a két játékos. Ez még közel sem a végeredmény, hiszen még nem dőlt el, hogy ki lesz ott vasárnap a heti döntőben. Íme az eredménytábla. József nagyon összeszedte magát, és az 5 kérdésre 5 helyes választ adott. Zsúnak ezzel kell felvennie a versenyt, de ebben a játékban egy jó blöff mindent megváltoztathat. A pánik gombok úgy látszik, ma csak díszek. Én annyira megrémültem, József. Miért? Felém rázta az öklét. Nem. De felém Örömömbe rázta csaptam az egyet. öklét. Mert tudom, hogy a döntő fele megtettem egy lépést. És ezt nekem csinálta, vagy Zsunak? Inkább Zsunak. Nagyon megkedveltem a játékot, még otthon ki is kapok érte, de jeleztem neki, hogy most nyomni kell a piros gombot. Miért kapnak ki otthon? Hát most egy hölgyet itt megkedvelek fölvételbe, és azt nagy nyilvánosság előtt elmondjuk. Hát nyilván csak mint játékos társ. Természetesen. Józsefet magabiztosnak látod? Elhiszed, hogy az, vagy szerinted most először így megmutatta az igazi arcát, hogy próbált eljátszani valamit, mert ilyen reakciót nem láthattunk eddig tőle. Nem, szerintem most őszinte volt. Aha. Nagyon ment neki, valószínű. Tehát őszintének tűnt, vagy őszintén örült. Értem. József, te mit látsz most Zsu arcán? Ha ránézel, milyennek tűnik neked? Csinos. Egyrésztről nyilván, igen. Van rajta Mider? Hát az arcán nem kéne, hogy legyen, azért ma a Mider az ebben a magasságban van. Hát de azt Derék lát- magasságban, ugyanis az fűző. És még sosem nézte meg? A Zsuzsán még nem láttam fűzőt. Hogy is láthatott volna? Az érdekes lenne, ha már ezt tudnánk, igen. Hát ez két különböző típus, két különböző, abszolút különböző játékos. Egy dolog biztos, jól tudnak. Így van. hiszen itt Valamelyik vannak a jobban. döntőben. Egyik Igen. jobb, mint a másik. Ez így van. De És melyik valaki- az egyik? Hát ez a kérdés. Zsú, te leszel az? Hát nagyon remélem. Ezt kell rá mondani, persze. József, te vagy. Én nem remélem, én tudom. Te tudod. Oly. Aha, de határozott vagy. Na jól van. Hát vitassuk akkor ezt még meg. Jó, de most már csak a pánik gombok előtt. Parancsoljatok. Két gladiátor. Régen nem volt, ugye, férfinő összecsapása Hát nem volt a gladiátorok. ezeken a helyeken, most azonban lesz. Igen. Aki nyom, az elviszi azt a pénzt, amit összegyűjtött. Sok 100 000 forintot. A másik automatikusan elvisz ma 2 milliót, és jön vissza vasárnap. Mindent elmagyaráztunk, minden világos. Már csak az a kérdés, ki megy el innen 2 millió forinttal, kivel találkozunk vasárnap. Úgyhogy hölgyem, uram, kezeket a gombhoz, indul a végső visszaszámlálás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. És Zsunak ennyi. Zsú megnyomta. Gratulálok. Szép játék. Én is. Köszönöm szépen. Akkor itt hátul, akkor sem megy most már kapitálni. Így van. Zsú megnyomta a gombot, az azt jelenti tehát, hogy József ma este 2 millió forinttal megy el, de jön vissza hozzánk vasárnap a heti döntőbe, és ott már lehet, hogy elvisz majd 7 millió forintot. Egy dolgot azonban még nem tudunk, hogy vajon Zsú jól nyomta-e meg. Indokolt volt-e ez a pániknyomás? Mert végül is eléggé az elején nyomta meg. Igen. 3 másodperc az eleje. Igen, mint hogyha Nézd ki. alig várta volna már, hogy megnyomja. Igen. Valahogy én is ezt láttam, itt az utolsó forduló után, mintha lett volna egy törés a szemedben, vagy a lelkesedésben. Jó nyomás volt szerinted? Aha. Miből gondolod? Hát én tudom, hogy mit tudtam. Aha.
És Józsefet erősebbnek érezted? Igen, a végén, igen. A végén vagy csak az egész játék alatt? Nem, Csak a végén. Ugye jól éreztem, hogy ott volt benned egy ilyen törés. Hát Zsú, a helyzet az, azért nem vagy te annyira biztos ebben, hogy jó nyomás volt. Látom én rajtad. Jaj. De. Biztos vagy. Vagy szeretnéd, ha ezt Mondd mondanád. már, hogy igen. A rossz hír az, hogy József lesz ott a döntőben, és te jól döntöttél, vagyis jó nyomás volt. Gratulálok még egyszer. Jó döntés. Köszönjük szépen, gratulálok. József szintén. Önökkel pedig legközelebb holnap találkozunk. Tartsanak velünk akkor is viszontlátásra. Itt látnak egy telefonszámot. Ha szuperdöntő jelen szeretnének lenni, azt a számot tárcsázzák. Viszontlátásra.